Meglepte Kósa Lajost, amikor azt kérdeztük, hogy az adóváltozások hogyan érintik majd az emberek mindennapjait. Hát ez jó kérdés, erre nem készültünk. Alapvetően nem változik drámaian az adóterhelés. Néhány esetben van, de azok olyanok, amelyek nem inkább az áruk, a szolgáltatások adóztatását jövedék esetében. Inkább az áruk, a szolgáltatások adóztatását jövedék esetében. Fémkupak esetében. Fémkupak esetében. Fémkupak adóztatását. Fémkupak esetében. Fémkupak esetében. Fémkupak adóztatását. Fémkupak esetében, amelyekként jelentkeznek, és a környezetvédelmi szempont, hogy fémkupakoknak az ügyében fellépve próbáljuk meg ezt a szemetet csökkenteni.